Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Október 5-e van, 2024, és ugye szeretném megmutatni, hogy hol tartok jelenleg a fűrjek tekintetében. Ugye tudjátok, hogy nem csak nyúltenyésztő vagyok, hanem fűrjekkel is elkezdtem foglalkozni márciustól. Bocsánat a visszhangért, de ugye építettem itt egy garást, és hát végül ide költöztek be a fűrjek. Persze az autó még nem. És most rendeltem nem olyan rég, amit fel is töltöttem a tagságnak egy videót, ahol meghozták az új ketreceket, plusz ugye ez a régebbi ketrec. És most költöztettem ide be a broiler fűrjeket. Ugye van belőlük kereken 97 darab, ennyi maradt meg. Most érdekes módon elég magas volt az elhullás a kikelés után. Nem tudom mi okozta, vagy maga a állomány nem volt olyan egészséges, vagy az már mert ősz van, de gyűjtöm a tapasztalatokat, mint említettem. Ugye amikor elkezdtem fűrjekkel foglalkozni, próbáltam keresgélni olyan embereket, vagy az interneten olyan videókat, amelyek segítenek abban, hogy hogyan kell elkezdeni ezt a fűrtenyésztést. És hát képzeljétek el, rengeteg videót találtam, de hogy igazából segítséget, valós segítséget nem nagyon kaptam. Volt egy-két gazda, aki megosztott velem receptet, hogy kell, miből mennyit kell darálni, és a többi. Aztán hosszú távon kiderült, hogy az a recept nem tökéletes. Aztán kaptam megint egy másik helyről egy másik receptet. Végül úgy döntöttem, mivel láttam, hogy megsínlik a fűrjek, hogy egy az egybe használni fogom, de mindenképpen gyárit is fogok hozzá keverni. Nos, először is szeretnélek megkérni, ha még nem vagy tag a csatornámon, akkor légy tag, és akkor olyan videókat is majd meg tudsz nézni, amit csak a tagoknak csinálok, illetve hogyha még nem lájkoltad, vagy nem vagy követője a videóimnak és az oldalamnak, akkor kérlek nyomj egy tetszik gombot és nyomj rá a követésre. Nagyon megköszönném, hiszen nagy segítség lenne, és főleg ha tetszett a videó, akkor kérlek oszd meg az ismerőseiddel, barátaiddal, hiszen minden megosztás által potenciálisan növekedni fog azoknak az embereknek a száma, akiket elér a videó. Jó, akkor térjünk vissza az eredetihez. Hogy kezdtem? Ugye, ha emlékeztek, márciusban sikerült beszereznem az első fűrjeimet. Ha jól emlékszek, még 28 darabot rendeltem, abból volt 23 darab ilyen japán fűr, és 20 darab japán fűr és 8 darab broiler. Na most, sajnos valamilyen betegség, ha emlékeztek, még a hátul a tyúkokkal voltak a fűrjek, és ott csináltam külön fából ketrecet. Azok mai napig ott vannak már, mint a ketrecek, de üresen. A fűrjeket pedig áttelepítettem ide, és megmondom miért. Hát már csak lényegében a ketrecet kellett áttelepíteni, majd hogy nem. Mivel az az eredeti állomány, ami már gyönyörű szépen tojt nekem, mint például ők is. Látjátok, estére már gurulnak szépen kifele a tojások. Érdekes módon egyik napról a másikra először elpusztult 2 darab a legalsó ketrecből, ugye 3 szintesre építettem, aztán elpusztult 3-4 nap múlva megint 2 darab, aztán az lett a vége, hogy nem csak azok pusztultak el nekem, de minden látható nyom és ok nélkül, ami a fa ketrecben volt, amit csináltam ilyen OSB labból, és saját hálóból, az abban lévő 3 szinten, ahogy kipusztult az alsó szint, 2 nap múlva elkezdett pusztulni a középső szint, 4 nap alatt kipusztult a középső szint, és a legfelső szint, ahol voltak a legjobb tojók, az pedig kipusztult nekem utoljára, de az 2 nap alatt, tehát egyik nap 11 darab pusztult, másnap 14 darab. Sokat írogattam, sokat kérdezősködtem állatorvostól megkezdve, hogy vajon mit rontottam el, mi okozta ezt az elhullást, és végül magyar oldalokon találtam, mert ukrán oldalokon is keresgéltem, magyar oldalokon találtam, hogy állítólag vörös tetű.
Egy fűrbe se találtam ilyen nyomot. A vörös tetűnek a lényege, utána olvastam, hogy az nem lakik benne se a tyúkba, se semmilyen ilyen állatba, hanem a ketrecnek, vagy valahogy olnak a fa réseibe elbújik, és lényegében este, mikor a jószág alszik, tehát akár a tyúk, akár a fűr, akkor szépen rámászik, ilyen 3 mm vastagok, milyen szépen mugyóznak, bemászik és szívja a vérét. És lényeg az, hogy utána olvastam annak is, hogy ha belebújik a fűrnek a fülébe, akkor azonnal megdöglik a fűr tőle. Alapból észrevettem, hogy a fűr egy olyan csodálatos állat, hogy már csak attól képes megdögleni, hogy beleteszem ebbe a ládába, látjátok, amíg most van 2 vödör bekavart takarmány, és átszállítom egy helyről a másikra. Ezen azért nevetek, mert tényleg így van. De igaz, olvastam is, amikor készültem, megvettem az első fűrjeket, olvastam elég sokat utána, és ott is írták, hogy hát egy olyan madár, hogy csak gondol egyet, és elpusztul. Egyik percen szaladgál, ugrál, aztán minden probléma nélkül egyszerűen lelki stressz éri, és ebbe elpusztul. Na most, ami jó hír, amikor elkezdtek ezek a fűrjek pusztulni, mintha megéreztem volna, mert volt keltetőm, és ugye addig egyszer kikeltettem 23, ami kikelt, ha emlékeztek még a korábbi videómra. A másodikra még kikelt 102 darab, vagy 3 darab. Ők ebből a második kelésből maradtak meg a legfelső, és a középső ketrecbe lévők. A többit vagy levágdostam, elég sok volt közöttük a fiú. Nagyon finom lett, megsütöttem. Erről külön tettem fel képeket az oldalamra. Most is úgy vagyok vele, hogy nagy rabja lettem a sült fűrnek, vagy a főtt fűrnek. Bármilyen formában hűséges fogyasztója leszek. Na most az utolsó eresztés után, ugye még pontosabban abból kiköltek ezek a fűrjek, és ezeknek már a tojásait én elraktam, és utána keltettem még egy adagot. Ott kikelt harmadikra 117 darab, abból 35-öt eladtam, kb. 30-at megettünk, és a maradék pedig itt van ebben a 2 sorban. Észrevettem, hogy a broiler fűrjek sokkal szebbek, és ugye látjátok, itt be van keverve már ezek között, az eredeti között a broilerek a japán fűrjekkel. Sokkal húsosabbak. Egy darab fűr, hát a japán fűr megpucolva, körülbelül olyan 20-25 deka. A broilerek között viszont van úgy, hogy 3 darab kitesz 1 kilót. Sőt, tehát ilyen 35 dekára is tiszta súlyba képesek megnőni. Majd külön a vágással kapcsolatban, mikor fogok feltenni videót, hogy a legegyszerűbb és leghumánusabb ugye levágni, de ezt csak tagoknak fogom megosztani, mivel hogy egyszerűen a YouTube az ilyen véres videókat, hogyha nyilvánosan megosztom, akkor a teljes oldalamat, a teljes csatornámat vissza fogja venni a megjelenítésekbe, úgyhogy ezt bocsássatok meg, de ezt nem tehetem meg. De aki szeretné ezt majd megnézni, az nyugodtan nézheti. Aztán eldöntöttem, hogy ugye a fűrjeket tovább fogom tenyészteni, mert egyrészt még egy érdekesség, erről majd külön videót fogok csinálni, de a lényeg, hogy és most azért veszekednek, verekednek, mert egyrészt ezek is nagyon sipognak, másrészt én is beszélek, de március óta, hogy szedem a fűrtojást, tudni kell rólam, és erről már egyszer beszéltem. Tehát eszem a fűrtojást mit jelent? Én átlagosan naponta 3-5 darab fűrtojást, látjátok, ez ekkora, ilyen 7 g, 7-10 g, attól függ, hogy mikor kezdett el a tojó tojni. Minden reggel 1 gyomorra, étkezés előtt fél órával, 1 órával bevágok. Hát nem azt mondom, hogy a legideálisabb, így nyersen. Nem a legideálisabb az íze, ez tény, az illatával nincsen probléma. Viszont aki már valaha is bármilyen gyógyszert szedett be, ami ilyen olaj alapú vagy akármi, tehát nem tablettába, az nyugodtan lehet tőle, hogy ez ahhoz képest Milka csokoládé. Na most, és mit akartam ebből kihozni? Hogy ugye elkezdtem folyamatosan, mert rengeteg jót olvastam, és külön volt is egy videó, amit csináltam a fűrtojás előnyeiről,
És gyerekek, képzeljétek el, én rendszeres, évente 2-szer minimum, és ezt tudom orvosilag bizonyítani, ha valaki kételkedik, mivel a fejlapomon ott van, tehát minden tavasszal, minden ősszel, és valamikor nyáron is, tehát 2-3-szor súlyos mandula vagy torokgyulladásba szoktam esni. Ez egy krónikus, többször javasolták az orvosok, hogy ki kellene venni a mandulámat, nem voltam hajlandó ebbe belemenni, mert utána olvasgattam, hogy azért jobb, ha az ott van. Inkább gondoltam, hogy ezt kipróbálom, és szenvedek. Mióta a fürtojást tehát szedem, és ugye márciusig se voltam beteg az idén, éppen ezért a házi orvosomat még a tavaly óta nem kerestem fel. Még csak egy köhögésem se volt. Nem akarok csodákba hinni, de a tények azok magukért beszélnek. Tehát most nem akarok senkinek semmit mondani, de a tények tényleg magukért beszélnek, és a másik dolog, ami fontos, amit szintén szeretnék nektek megjegyezni, én ülőmunkát végzek. Közel 14 éve. Hát jó pár éve már home office-ba csinálom, éppen ezért ugye minimális a mozgás. Persze van mozgás így állatok mellett, de ahhoz képest, amit mozogtam mondjuk 14 évvel ezelőtt, tehát annak a 20%-a se. Ez teljesen legyengített fizikailag. Ezt úgy képzeljétek el, hogy 14 évvel ezelőtt 250 kg zsákot simán legugoltam, hónom alá vettem, felálltam vele és elvittem. Pár évvel ezelőtt, de még az idén tavasszal is, ha valaki hozott nekem terményt, külön meg kellett kérnem, hogy csak ilyen 25, max. 30 kg zsákokba rakja. Mert egyszerűen második-harmadik zsák után kész problémám volt magával a zsákemelésekkel. Tehát problémát okozott. Nem bírtam a szó legszorosabb értelmébe. Na most érdekes módon elkezdtem szedni ezt a fürtojáskúrát, elkezdtem csinálni, és megállás nélkül csinálom. Mert írták, hogy ha lehet, nyugodtan lehet minden nap csinálni. A lényeg, hogy visszatért az erőm, újra nyugodtan szaladgálok, bár még nem emeltem fel egyszerre, most ugye azóta 14 év csak eltelt, 250 kg zsákot, de már egy 60-70 kg zsákot is simán újra vállamra tudok dobni, és el tudok vinni. Szóval erről ennyit. Nos, menjünk tovább. Na most úgy döntöttem, hogy rákapok a broiler fűre, viszont a japánból se szeretnék kimenni, hiszen jól tojnak, a broiler fele annyira. Rendeltem neten keresztül, ugye magánvállalkozóktól, ezért broiler tojásokat. 2 helyről rendeltem, az egyik helyről rendeltem 170 darabot, ott 10-et rátett, 180-at tettem be a, nem, 160-at rendeltem, ő 20-at tett rá, 180-at kaptam, és kikelt belőle, mert 170 valahány fért bele a keltetőbe, kikelt belőle 130 darab, tehát ilyenkor már az egy nagyon jó arány. De érdekes módon, hiába úgy csináltam mindent, ahogy ő mondott, hát kellett ilyen antibiotikum tablettát, amit felnőttek szednek, kellett beletenni egy-egy tablettát a vízbe, azt el kellett oldani, azzal itatni őket az első 3 napba, megvettem nekik a megfelelő táplálékot, ugyanaz, amivel ezeket felneveltem, és mégis elkezdtek hullani. Látjátok, van itt nekem csinálva egy ilyen bölcső, ezt bölcsőnek hívom. Most bocsi, de most hót dzsuvás, hiszen most költöztettem ki belőle a kicsiket, hiszen újra ki kell takarítanom, és itt látjátok, infralámpa adja nekik a hőt, és ilyen hővisszaverő, vagy nem is tudom minek mondják ezt a fóliát, ezzel van kibélelve. Én ezt hétfőre ki fogom teljesen takarítani, kifertőtlenítem, van direkt ilyen fertőtlenítő szerem, és faforgáccsal berakom, és ugye a hőt úgy tudom szabályozni, hogy egyrészt ez be van húzva, másrészt egy ilyen pokróccal teljesen betakarom, és csak annyi rést hagyok, amennyi szükséges, és mérem közben, van ilyen kis kézi, egyszerű Kínából rendelt hőmérőm, látjátok, itt most 18 fok van, és azt beteszem a fűrjeknek. Na most várom a következő eresztést, mert ezzel őszinte leszek, nem vagyok megelégedve. Éppen ezért, amikor az egyik vásárlóm, aki már vásárolt tőlem fűrjeket korábban, rám írt, hogy mindenképpen szeretne venni majd a fűrjekből. Azt mondtam neki, és remélem nézze a videót, és meg is érti, hogy miért.
Én azt mondtam neki, hogy egyelőre nem adok el belőle, és tényleg nem adok el belőle, mert egyrészt látni szeretném, hogy fele fognak nőlni, milyenek lesznek, mert mindent úgy csináltam, mint ahogy eddig csináltam, mégsem nőlnek úgy. Megvár, és van egy tippem, hogy miért nem, de ez majd kiderül akkor, hogyha a második eresztés ugyanebből a broilerből, ha ki fog kelni. Ugyanis nagyon örülnék, hogyha kikelne, természetesen. Holnap és holnap utánra várható. Tehát holnap lesz a 16. nap, tehát 16. nap, tehát vasárnap este és hétfő dél között elméletileg ki kellene, hogy keljenek. Ez is ma jutott eszembe, hogy megnézzem. Na most, mit kell még tudni a fűrjekről, hogy már visszatérjek a fűrjekre is, és ne csak magamról beszéljek. Én úgy gondolom, és még inkább el is mondom, az a legbiztosabb, úgy gondolom, hogy azért ilyenek ezek a fűrjek, és azért dobáltam ki közel majdnem 40 darabot, ami elhullott közöttük, 35-37 darabot, mivel ez egy beltenyészetnek az eredménye. A beltenyészet ugye azt jelenti, hogy nem sajnálta a pénzt, hogy máshonnan hozzon broiler kakasokat, és ugyanazokkal a kakasok petélték a tojókat, és lehet, hogy őnála még 3-4 éven keresztül jól működött, vagy lehet neki is kijöttek már ilyenek, de a másik az, hogy itt viszont már látszik, hogy itt már nem olyan jól működik. Sokkal nagyobbak voltak a japán fűrjeim 15. naposon, és ők 15 naposok, úgy nézzetek rá. Ha megnézitek a korábbi videómat, amit feltöltöttem, hát biztos, hogy látni fogjátok a különbséget. Ott a 15 naposok, hogy mekkorák voltak. Ez az egyik tippem. A másik tippem, hogy akár az az orvosság, amivel megitattam őket, ez a tetraciklin, ha jól tudom, amit tanácsolt, hogy mindenképpen tegyen bele a vízbe, hogy az miatt nem fejlődnek szépen, mivel antibiotikum. Én hittem a jó tanácsnak. Most nem fogom a következő adagnak adni, persze, ha kikelnek, mert ez is Isten kezében van. Nem fogom nekik adni, hanem várni fogom, hogy akkor mi lesz, hogy lesz, merre lesz. Jó, ketrecekre visszatérve. Mindenkinek azt javaslom, hogy érdemes nézni ilyen típusú ketreceket, hogyha időt akar megtakarítani, és ezáltal az idő az pénz, akkor mindenképpen ilyen típusú ketreceket javaslok. Aki el tudja készíteni, annak tudok méreteket is adni, természetesen. Így azt mondja, hogy 95 centi, a magassága pedig, ugye a lejtéssel együtt 32 centi. Így pedig 50 a kigurulóra együtt 70 centi durván, 68 centi. Érdemes megcsináltatni, reggelente bejövök, ezeket a válukat nagyon szép, gyorsan fel tudom tölteni ennivalóval. Itt van egyetlen egy helyen, ami a vízforrást adja. Itt ugye egy 20 literes vödör van, ez 4-re, itt pedig egy ilyen 8 literes vödör van a 2-re. Direkt ilyet rendeltem, és látjátok, van még egy tartalékba is, mert észrevettem, hogy sokkal több fényt kapnak így, egyrészt a fűrjek, másrészt még nem is a fény miatt, hanem a pakolgatás miatt. Egy ilyen 4 szintes ketrecet, hogy meg tudjak fogni, maga a feleségem kevés hozzá, tehát neki kell állni és vadászni valamelyik szomszédot, ami nem egyszerű, hogy megtaláljuk, és még 2 férfit is arrébb kell vinni egy hosszabb távra, elég szépen meg tud killasztani. Viszont ezt a kettest a feleségemmel ketten könnyedén, boldogan, takarításkor, bármikor arrébb tettük, kitakarítottuk alatt, pillanatok alatt, visszaraktuk, és nagyon praktikus. Sőt, egy olyan gondolat is eszembe jutott, hogy lehet ezt az asztal felületet, ki fogom használni, lemértem, pont oda ráférne a 3 ketrec, és nekem még megmaradna ez a pakoló felület, de mivel itt még nem érkeztem még mindig a garázsbe pakolni teljesen, még rengeteg szerszámom össze-vissza van, itt már látjátok, megkezdtem pakolni, így egyelőre ez most várakozik. Tehát
Röviden és tömören megint csak a 20. percnél járok, bocsánatot kérek, hogyha feleslegesen jártattam a számat, viszont mindenkinek javasolnám 3 dolog miatt is, hogy kezdjen el fűrjet tartani. Az egyik, hogy rohadt finom a húsa. Bocsássatok meg, hogy így fogalmazok, de rettentően finom, nagyon egyszerűen elkészíthető. Annyi, hogy ha nem ti pucoljátok, hanem a feleségetek, akkor nem fog szeretni a feleségetek túlzottan a fűrjekért, ez biztos. Hát az enyém próbál, de nem örvendezik, hiszen rengeteg munka van benne, hogy ezt meg tudja oldani. Másik, az egészségeteket be tudjátok biztosítani garantáltan a fűrtojással, mivel hogy én hiszem azt, hogy ha nálam működött, és szerintem egyformán vagyunk felépítve, tehát nincs bennem, mint paraszba több alkatrész, mint ti bennetek sem más, ezért ugyanolyan hatásos kell, hogy legyen nálatok is elméletileg, mint ami én nálam. A harmadik dolog, hogy ugye a család részére mindenképpen biztosítottok egy elég nagyon jó bevételt, olyan értelemben, hogyha ezt nagy üzembe elkezdjük csinálni, és megvan rá a piac, vagy megteremtsük a piacot, most is már vannak, akik rendszeresen vásárolták tőlem a fűrkakasokat megpucolva, kb. Olyan 20-30 darabot eladtam, akkor egy kis plusz pénzt is tudunk vele keresni. Még egy érdekesség, elfelejtettem, hogy mit akartam mondani, de remélem eszembe jut, mielőtt nem érjük el a 25. percet. Ha tetszett a videó, akkor kérlek, amit elmondtam az elején is, lájkoljátok, kövessetek, hiszen következő nyulas videó már készenlétben van. Ha minden jól megy és lesz időm, akkor holnap fel is töltöm. A téma, a nyulas videóm témája, ugye most az 2 héttel ezelőtt felraktam, hogy indul az őszi párosztatás, és most a következő videóban pedig egy néhány jó tippet szeretnék majd adni nektek, amiben a tippek arra szolgálnak, hogy ami elősegítik azt, hogy jól és gyorsan pározzon be a te nyulad. Köszönöm szépen a figyelmeteket, legyetek szépek és kövérek és egészségesek, sziasztok!